Adj egy sört. Az útra figyelj! Igaz is meg, nem üveget, az útra figyelj! Tessék, itt a sör! Na! Adja a sört. Boros hordó! Gázülás te volt. Az volt a tiéd! De nincs se tali. Na van, hoztam, majd mindjárt adok azt! Nézd meg azt, az volt a tiéd! Majd mindjárt adok tálit is, nyugodtan legyél! Nem, azt adtad oda, amikor cseréltetek a vezetésnél! Ne vegyél föl, mikor én vezetek, te buzi gyerek. Ne dumaljál, nem is veszlek fő. Olyan nem művelőt, adjatok el. Csak nézem, hogy milyen fotót tudnak csinálni rólad. Már nincsen. Akkora pálmatezője van. Olyan fotómodell vagy. Akkora pálmatezője. 36 méterre megy az, bazd meg, nem tudta. Mondod. De, Itt meg 60. Olyan itt meg 18-ra, már akkor lefalázi a keretet ember, már dülőzőt, nem látod? Na, Jóska meg tolja a Facebookot, nézd meg. Na, Villany lekapcsol. Komap, nézd rá, jó, itt a helyzet. Olaszban jó lenni. Sötét a felvétel. Sötét a fejem is, mámo. Mert még a szemáid is azok. Most főleg. Nyomd át az Olinak, nyomd át az Olinak.